Zsamó. Ezt a fantasztikus gyorsaságot. Ez igen. Ezt odaadom neked. Ez pedig ne. Ebbe szokott édesanyukám énekelni, jó? De gyertek ide középre. Mi vagyunk a három amigo. Luciano Pavarotti. Nekem bal oldal. Jobb oldal pedig Antonio Banderas. Középen pedig Csabi. Na, egyen meg a szíveteket, jöhet a dal. Fogadjátok sok-sok szeretettel. Egyébként Koninak a kedvenc dala fog most következni. Mindenki nézzen Konira, megvan, a fejméretére. Hosszú fekete haj. Ez jó! Jöhet a dal. Segítek, jó, hosszú fekete, figyelj! Hosszú fekete haj. Hagyjássuk a kezeket! Nem hallom! De most te vagy barátom! És most én vagyok! Olyan kamerós a barátom! Nézd meg milyen sukát! Olyan sukát csávó belátom! Olyan kamerós a csávó! Mert minden csajnálom káminácsó! Olyan kamerós a barátom! Ha igen! Olyan sukát csávó belátom! Soha minden! Olyan kamerós a csávó! Mert minden csajnál! És most te vagy a hosszú fekete haj! Hosszú fekete haj! Ez a csaj! És most a kezeket meglássuk! Fekete haj! Sugár ez a csaj! Túlságosan vissza! És akkor Róméa meg is! Na még egyszer! Hogy? Hosszú fekete haj! Róméa meg is! Nagyon jó! Olyan kamerós a barátom! Olyan siket csávó belátom! Nézd meg, fehér! Olyan kamerós a csávó! Mert ő minden csajnál! És nézzétek meg őt! Olyan kamerós a barátom! Nagyon jó! Köszönöm! Kamerós a csávó! Mert ő minden csajnál! És most mi vagyunk, segítsetek, hogy? Na még egyszer hagyjuk, hogy a hosszú fekete haj. Ez a csaj. Na még egyszer, te vagy mesokál. Hosszú fekete haj. Na most te vagy még egyszer, hogy? Hosszú fekete haj. Mindannyian egyszerre! Sugár ez a csaj. És akkor tudatságosan gizda. Lója meg Isten. Ez jó van! Fekete haj, hacsaljuk! Sugár! És most mindenki egyszerre! Hosszú fekete haj! Sugár ez a csaj! Túlságosan gizda! Lóvéja meg Isten! Hát nagyon szépen köszönjük, egy meghajlásig! Ezzel túl hármasba járunk, felléptünk, a gázsibor is adok nekik persze. Hát a műsor után gyertek fel az öltözőbe, jó? Köszönöm szépen, egy kazetta jár nektek is, mind a kettőtöknek, jó? Gyertek, adok oda. Ez igen. Egy hatalmas tapsot kérünk nekik!